Mert robbantul el a tűnt a tünelemmel. Mindenki a halat tudjuk, mit tudunk jobban bár.
Mondd, mi az a szabadság most, amikor lesnek rád itt, ahol a bátor is fél. Thank you.
Mondjam már! Na hát, újra találkozunk. Megmondtam, hogy a párhatalmának megdöntésére nincs lehetőség. Ártatlan vagyok, nem csináltam semmit. Dehogy nem. Csak nem hiszed, hogy a párt letartóztat egy ártatlan embert. Kivégeztek, igaz? Még szép. Példa kell, hogy elfegél az ország. Mikor? 10 perc múlva. Lehet, hogy évekig magánszárkában tartunk. De szabadon is engedhetünk, hogy aztán újra letartóztassunk és megkínozzunk, míg vallomást nem teszel. Aztán... Das Vidányát felakasztunk. Már kiírók leszünk, egy forradalom vértanú. Ezen a helyen nincs vértanúság. Nem engedjük, hogy a halottak fellázadjanak ellenük. Ne higgy, hogy az utókor igazolni volt. Az utókor sosem fog hallani rólad és a társaidról. Semmi sem marad belőletek. Sem egy nép, sem egy emlék. Nem lesz hová letenni majd az emléket és irányban. Egy idő után nem is fognak rátok emlékezni. Elbújhatok! Csizmak tartakos majd az emberek mosolygó arcán. De ők ezt észre sem fogják venni. Tudod, értem? Mert megkapják tőlük a mindennapok boldogságát és a szabadság illúzióját. Szabadság nélkül nincs boldogság. A szabadság veszélyes. Inkább a veszélyes szabadság, mint a békés szolgaság. Mondod te! A szabadság az élet nagy hazugsága. Ha ezt elfogadod, teljes szíveddel békére lesz. A halál és a feledés csendes békére. Az ítélet megszületett. A kötél már csak rá. Ez az ítélet igazságtalan. Nem mondom. Kérj helyem? Nem kérek. Bebökölzött ebben nem kötalkot az, aki törőzőbe tette. Sosem kértem semmitől. A haláltól sem kérek. Úgy halok meg, ahogy éltem. Szabadon. Nincs bennem bosszúvágy, sem harag, sem gyűlölet. A ti szíveteket sem ezek uralják, hanem az újrakezdés lendülete, a szeretet és a jóság. Egy kicsit hosszabb álomban merünk a szokásosnál. Nevezzétek örökké valóságnak. Szeretteimnek, nemzetemnek azt üzenem, lássák meg a hajnalt a hosszú éjszakánk után. Mert aki látni akarja a fényt, annak kockáztatnia kell a sötétséget. Én a legtürelmetlenebb előre megyek. De várjatok türelemmel, mert eljön a nap, mikor a történelem igazságot szolgáltat 56 mártírjainak. Isten áldjon benneteket. Isten áldjon mindannyiukat. Éljen a szabadság. Éljen Magyarország. Egyre kevesebb lett a remény, egyre kevesebb a fény, de a sötétség erejének szívében ott lakozik a gyengesége. A legvékonyabb fénysugár is meggyengíti, egyetlen magányos gyertés elegendő, hogy előzelőd. A szabadság lángja pedig több egy magányos gyertyánál. Fénye képes lángra lobbantani a csillagokat.